Üdvözlök minden kedves nézőt, én János Gamer 200 vagyok. Hoppá, Minecraft lag. Várjatok egy picikét. Visszatértem, csak egy picikét állítgattam, persze most is laggolok, ez itt a Minecraft. Skinemet most nem mutatom meg, mert nem akartam beállítani. Hoppá. Hoppá, a hangok azért kicsikét szerintem hangosabbak nektek nálam. Sajnálom. Most lejjebb vettem. Ez ellen ugye lehet tenni. Hát nem tudom, mibe kezdjünk bele. Lesz persze Minecraft több játékosban is, tehát olyan videó, amiben több játékosan játszok Minecraft-tal. Nem tudtam, hogy Minecraftban már elérhető a több játékos. Hát ez van. Rég játszottam Minecraft-tal. Tessék, elértem a felszerelés mérföld. Pigi. Na gyerünk, gyilkoljuk a malacokat. Nem a csirkék visszavágnak, a malacok visszavágnak. Hoppá, kaptam 2 húst. Ez az 1.8.7, mert az 1.9 ez nagyon nem akar nekünk beindulni. És ez legalább nem laggol. Ez nem lesz olyan, mint az a videóm, aminek az a címe, hogy laggos a Minecraft. Mi ez? Szivatcraft, mert ugye visszament a fa. Meg minden blokk. Hát ez se annyira jó, vagy teszteljük le. Nem! Megadta a blokkot. De szerintem ez nem is kell nekünk. Várjatok egy picit videóbeállítások, lejjebb vesszük. Jaj, grafika gyors. Na, ezeket elfelejtettem levenni. Jézusom. Így is laggolok. Szerintem nektek még jobban is laggolok, mint ahogy én látom. Olyan videóm, amiben egyáltalán nem laggoltam, nekem többiek pedig azt írták, laggos, nem mondom ki csúnya szó, nem akarom, hogy azért. Persze az a haverom volt, csak szivatgat, meg minden. Nem hiszitek el, akkor beszélgessetek vele, vagy mit tudom én, Geriének hívják. De haverom. Hát, nem tudom, szerintem lesz, mondom, hogy lesz ilyen videó, egy úgynevezett Vidor és Blaze, nem tudom mennyi nevű játékossal, szintén haverjaim, csak olyan most chaten fogok majd beszélgetni, és olvasom nektek, mit beszélünk. Először szerintem kezdjünk el valamilyen cuccot craftolni. Szerintem itt telepedjünk meg, lakjunk itt egy bányánál. Amit egy idő után teljesen felfedezünk, és nem lesz jó. De annyitól ide teszem majd a barkácsasztalt. Magyarul a crafting table, mármint hát pont nem magyarul, hanem angolul a crafting table-t. Na. Bányásszunk követ. 5-öt. Azért, mert kell egy kard. Várjál, de ahhoz még kell bot. Kell ugye nekünk egy kőkard. Mobok ne tudjanak megölni. És kell nekünk egy kőcsáki, hogyha találnánk, mit tudom én, egy vasat. Haverom, az a Vidornak hívják a haveromat. Ő is benne lesz, igen, ő is benne lesz a videóban. Vidornak hívják a haveromat. Ő folyamatosan azt mondja, hogy először a szenet kőcsákival kezdjem el ütni. Hát lehet, hogy ti is ezt mondjátok, de én facsákival ütöm, hogy a kő az másra kopjon. De pont ezen. Ugye ha látsz mondjuk 2 szenet, mondom én, most is itt van alatta, látsz 2 szenet, kb. 5 millió szén lesz ott. Fú, hát jó van, én nem fogom folytatni most. Majd ide visszajövök, hogyha mégiscsak kell nekem az sok szén. De most egyelőre csak fákjához kell.
Ó. 15 botot craftoltam. 10 bot kellett volna. Ne kezdj el te is buggolni. Akkor leállítom, vagy hát vágok egyet, és újraindítom a Home Minecraftot. Jó, nem itt lakunk, jó? Majd valami nincsen. Kéne ide egy piggy, őket szeretem. Oké, van is itt piggy. Hát akkor visszaszívom, nem itt fogunk lakni. Összedjünk már 8 követ, azt hiszem, de azért 8 követ szedjünk, hogy már csak 5 kell, hogy legyen egy kemencénk. Oké, hát akkor most lesz egy kemencénk. Nem tudom, lehet, hogy itt megtelepszek inkább, és itt fogok lakni. Igen, itt fogok lakni. Itt tetszik, és kiterveltem magamnak, és majd ott valahol le fogok ásni. Persze ez nem egy részes lesz, ez a survival. Botomat elégetem. Jó ötlet ez? Simán elég. Menjünk be még a szénér. Éhezek, azért kezdtem el kisütni a húst. Gondolom, ti is látjátok a kajacsíkomat. Hát még szép, hogy látjátok. Mindjárt éhen döglök. Botomat szerintem már el is égettem az összeset. Nem értem, hogy a bot... Hoppá, elnézést, itt autók járkálnak. Nem értem, hogy a bot az miért rég el olyan gyorsan. Ezt azért gondolhatták volna, hogy életben, hogyha bográcsozol... Jó, ez nem pont bogrács. Ezt is kigondolhatták volna, hogy legyen itt is bográcsozás. Mondom én, hogy elégetem a botomat. Életben mondjuk, ha bográcsozol, vagy mit tudom én, kandallót is szénnel meg bottal szokták meggyújtani. Ezt azért kigondolhatták volna, olyan ügyesen, mint mondjuk én, hogy szenet és botot kell összedobni, ahhoz, hogy tudjunk égetni. Jó, gondolom, akik ilyen nagyon lustán szeretik a survival-özéseket, azok gondolom most azt mondják, hogy milyen hülye vagyok már én, hogy bonyolítani akarom az égetésnek a rendszerét. Nem vagyok hülye. Szerintem ez így jó. Aki szerint nem, az tartsa meg magának. Jézusom, az olyan parasztos volt. Tartsa meg magának. Hát akkor picike kis házunk lesz. Jaj, jó pici házunk lesz. Nem baj, nem kell survival, ez egy bazi nagy ház. Vidor, Blazeman és Endo nagyon jó játékosok. Kb. 5 olyan survivaljük van, amiben kivitték a survivalt. Nagyon jó playerek, játékosok. Azt mondtam, videósok? Nem emlékszem. Ha mégis azt mondtam, akkor elnézést, nehogy rákezdjetek keresni. Nem videósok. Na, törjed már ki. Szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Köszönöm, hogy megnéztétek. Mindjárt jövök a második résszel. Még ma. Ennyit mondok. Köszönöm, hogy megnéztétek. Amúgy ilyen az ki, nem? Csak így rázumoltatom, ahogy tudom. Ne. Így néz ki. Sziasztok! Na, köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, sziasztok!